Holnaptól nő az áfa, a legtöbb termékre az eddigi 20 helyett 25%-os általános forgalmi adót vetnek ki. Valószínű, hogy sok kereskedő a drágulást, ha nem is azonnal és nem is egy az egyben, de áthárítja a vásárlókra. A közműszolgáltatók viszont rögtön emelnek, néhány alapvető élelmiszernek viszont csökken az áfája. A törzsközönsége nem lehet lacafacázni, hogy most ennyi a sör, vagy annyi a sör. Ebben a kocsmában a hagyományban bíznak. Azt mondják, a tulaj itt egy évben csak egyszer emel, és ezt már tavasszal megtette. Az napi áras a zöldség. A zöldséges pedig abban bízik, hogy be tud szerezni olcsóbb árut, ezért egy ideig még nem kell emelnie. Pedig a legtöbb termékre éjféltől magasabb forgalmi adót vetnek ki. Az eddigi 20 helyett 25%-ot. Lesz csökkenés is. A mostani 20 helyett 18%-os lesz a kenyér, a tej és a távfűtés áfája. Ebben a pécsi éjjel-nappali boltban egész nap a változásra készültek, éjfélkor pedig átállítják a pénztárgépet. A tej és a kenyér olcsóbb lesz, a többi áru drágább. A pénztárgépet átállítják, egy új regiszterbe kerül, és majd szépen mindent átárazunk. Ebben a budapesti ABC-ben viszont nem sietnek ennyire. Az áfa átállás az nálunk körülbelül 1,5-2 hónapot fog igénybe venni, mire minden termékre sor kerül, hiszen ezt majd csak folyamatosan az árubeszállítások sorrendjében fogjuk megtenni. Egyszerre, egy időben, egy éjszak alatt 18 000 terméket nem tudunk újra árazni. A közműszolgáltatók viszont nem várnak. A júliusi számlán már 25%-os lesz az áfa. Ennek mértéke egy átlagos 8000 forintos villanyszámla esetében kb. 400 forint havonta. Vagyis ennyivel lesz majd nagyobb a számla. Holnaptól nem csak az áfakulcsok változnak meg, a kormány visszamenőleg megváltoztatta a személyi jövedelemadózás szabályait is. Ez alapján a legtöbb munkavállalónak nő majd a fizetése. Eddig ugyanis 1,7 millió forintig kellett 18%-os jövedelemadót fizetni, afelett 36%-ot vontak le. Holnaptól viszont az 1,7 millió forintos határt 1,9 millióra növelik, ezért a következő 6 hónapban egy átlagos munkavállalónak körülbelül 6000 forinttal nő a havi nettó fizetése.